Elkészült első stúdióanyagával a fővárosi Asmodeus Mantra zenekar. A korábban Alice in Wonderland címen működő csapat több tagcserén is átesett, mire kialakult a banda felállása és elnyerte mai formáját. A stílusilag legegyszerűbben extrém metalként apostrofálható társulat egyszerre merít a thrash, death vagy black metalból, vagy az olyan elvontabb stílusokból is, mint a doom metal vagy a grindcore. Szevasztok, üdvözlök mindenkit, szerencsére az Extreme Noise Festről. A mai este egyik fellépője a budapesti White Disgust zenekar. Szevasztok, srácok! Üdvözöllek benneteket az adásban. Örülök, hogy végre egy ilyen gorgánybandát is górcső alá kaphatunk, mint ti. Ugye ez a beszélgetés most azon apropóból készül, hogy ez év áprilisában jelent meg a másik lemezanyagotok. Erről bővebben mondanátok nekünk valamit, mint mindig most is egy ilyen parádés borítóval ugye érkezett a cucc. Igen, hát ez is ugyanúgy, ahogy az eddigiek ilyen házi stúdióban készült. Én írtam tulajdonképpen az egész zenét, aztán a cseh kiadót megkerestük, ráharaptak, és ennyi tulajdonképpen kiadták. A dalszövegekről, ha lehetne egy kicsit bővebben? Ez egy nagyon komoly kérdés. Hát dalszövegek. Mi adja az inspirációt a dalszövegekhez? Inkább ezek az extrém, nagyon extrém dolgok, minden pornó, a legmocsmosabb dolgok az egész világból összeszedve. Különböző oldalakból szedtük, ugye? Hát van az E-Fact nevezetű oldal, nem tudom, ismered-e. Vannak ilyen vicces pornó jelenetek feltöltve. Onnan szedjük az inspirációt tulajdonképpen. Ennyi az egész. Ezek a hangmontások, amik felfedezhetőek, azok is onnan kerülnek elő? Összeszedik nekünk tulajdonképpen ezeket a vicces jeleneteket, és mi csak válogatunk közül. Az előbb már említetted is, de kérdeztem is volna, hogy ugye nem látok a belső borítóba stúdió nevet írva, tehát ugye akkor gondolom házi körülmények között készül az anyag, ami nagyon jól szól, illetve ha jól tudom, ugye te egy saját gyártású gitáron játszol. Mesélnél erről, hogy folynak ezek a felvételek, és hogy mióta foglalkozol mondjuk gitárkészítéssel, hogy jött az ötlet? Hát úgy, hogy igazából nem találtam olyan hangszert, ami nekem megfelelő lett volna. Én nem akartam 7 húros gitárt venni, mert az kényelmetlen nekem, és 6 húrosban ugye nagyon nehezen lehet találni jó minőségű hangszert, vagy rohadt drága. Én nem akarok 600 000-eket fizetni egy gitárért, aztán így kitaláltam, hogy építek egyet. Hát, neten mindent meg lehet találni hozzá, egyszerű, csak kis kézügyességgel, aztán meg lehet oldani.
csak úgy ugye, mint az előző lemezt, ezt is a Cseh Bizarre Prose Production gondozza. Arra volnék kíváncsi, hogy ugye ez kifejezetten ilyen durvább zenékre szakosodott Dead Goal Grind kiadó, hogy jött nálatok ez a képbe, és hogy azon kívül, hogy kiadják a lemezt valamiben tudnak még nektek segíteni. Hát úgy történt az egész, hogy elküldtem nekik egy ilyen mintát, 3 szám volt, ez még 2014-ben volt, 3 szám volt a CD-n, borító egy képpel, aztán rögtön ahogy készhez kapták, írtak is, hogy őket érdekli a dolog. Megbeszéltük a részleteket, és már ment is a kiadás. Ugyanéz volt a második lemeznél is, kérdeztem, hogy érdekli őket, azt mondták, hogy mindenféleképpen, és simán ment a dolog. Hát a kiadáson kívül sok minden nem csinálnak, mert futószalagon mennek náluk a zenekarok, úgyhogy meg is mondták, hogy sok minden ne várjunk, kiadják a dolgot, de ahogy így hallottam, egész Európa szerte ezek a kiadók ezt csinálják, szóval nincs semmilyen támogatás, úgy mint régen, hogy nyomjunk egy zenekart, keresünk pénzt, azt csinálják inkább, hogy millió zenekart nyomnak, és kicsit keresnek a zenekarokon, és így van meg a pénzük. Ugye a lemez megjelenés követően több bulit nyomtatok, játszottatok Budapesten, az S8 klubba, a Katalepszivel, a Dürerkertbe, a Rektászmegmával, Kolozsváron a Flashless-szel, ha jól tudom. Kicsit összegezzük már ezeket a bulikat. Hogy éreztétek magatokat? Milyen volt a közönség? Igen, hát igazából a közönséggel sosincs gond, csak a körülményekkel van gond. Hát a katalepszis buli borzasztó körülmények voltak, mert a hangosítás volt, iszonyat nagy hőség volt. Folyt rólunk a víz folyamatosan, a levegő elfogyott, szóval alig kaptam a levegőt, és kapkodtam a levegőt után folyamatosan. Kifulladtam már a felénél. Például Kolozsváron viszont jó volt a közönség. Szerintem az volt a legjobb. Nem is megettek minket. A színpadon ugrált a fél közönség már az első 10 percben. Nem tudtuk lezavarni őket a színpadról. Na hát ennek örülök. Ha jól láttam, ugye már 2019-re is le van kötve egy németországi buli. Hogy jött ez a lehetőség, mit lehet erről tudni? És azon kívül azt szeretném még kérdezni, hogy Magyarországon, Pest kivételével terveztek esetleg Nyugat-Magyarországra, Kelet-Magyarországra eljönni, esetleg ott bemutatni magatokat. Ha jól tudom, Kelet-Magyarországon például nem is játszottatok még. Hát igen, szerintem ott elvágtuk magunkat, mert kétszer visszamondtunk egy koncertet. Családi problémák közbejöttek mindig, és nem ment olyan egyszerűen akkor a koncertezés, és szerintem emiatt nem hívnak arra felé minket, mert elvágtuk magunkat egyszerűen, hogy visszamondtuk a koncertet. A német lehetőség az úgy jött, hogy Grazban játszottunk, és meglátott minket egy másik koncertszervező, és azt mondta, hogy kurva jó volt, meg minden tetszik neki, és akkor szeretné, hogyha Passauba is nyomnánk egy bulit. Aztán megyünk, szerintem. Nemrég ugye a Dögvész fanzine jó voltából az első lemezetek, ami annak idején, az első demótok csak CDR verzióban jelent, meg kijött egy ilyen korlátozott példányszámba, egy ilyen sárga audio kazettán. Mit szóltatok ehhez? Hát én csak néztem, hogy mit akar a Bodamester a kazettával, mert ugye én rüheltem nagyon visszatekergetni, meg csak baj van vele. Szóval az MP3 sokkal egyszerűbb, meg a CD. És meglepődtem, hogy fogy, így viszik, mint a cukrot. Szóval nagy meglepetés volt. Mondta is, hogy ha megy, akkor kiadjuk a többit is. Pont ezt akartam kérdezni, hogy akkor elviekben várható a két lemezanyag is, hogyha... Egyenlőre még nincs szó róla, de szerintem közeljövőben előfordulhat, hogy kazettán megjelenik minden kiadvány. Jó, hát nem is nagyon akarlak benneteket feltartani, mert ugye rövidesen majd színpadra álltok. Egy ilyen záró kérdést, ugye mi is találkoztunk már, összefutottunk Csehországban, meg Németországban és különböző fesztiválokon, de konkrétan Csehországra lennék kíváncsi. Ugye köztudott, hogy nagyon mennek ez ilyen brutál extrém zenék. Gondolok itt, hogy rengeteg helyi kis zenekar van, ugye van kiadó, vannak tematikus fesztiválok, ott elég jól működik ez a dolog. Nektek mi a véleményetek, hogy itthon csak egy szűk réteg kíváncsi ennek a durvább zenéknek?
erre a várfajára, mint ti is képviseltek. Hogy látjátok ezt? Igen, sajnos itthon nagyon kevesen. Nagyon pár százan maximum, de viszont mi nagyon szeretnénk azért jobb szénextrémet bevállalni. Tehát elég nehéz szerintem oda bejutni. És nem nagyon hívnak minket. Igen, nehéz oda bejutni, ismeretség kell hozzá mindenképpen, anélkül nem lehet. Ha van egy demód és ismersz valakit, bekerülsz. Van 10 lemezed, nem ismersz senkit, nem hívnak el valószínűleg, hanem vagy valami nagy kiadónak a rabszolgája. Igen, hazai közönség. Hát Magyarországon nem nagyon veszik ezt. Van egy tag, vagyis egy mag, aki ezt nagyon bírja, ők nagyon nagy rajongók, vesznek CD-t, meg mindent, amit el tudsz képzelni. Viszont van, aki azt mondja, hogy ez csak rikácsolás, nem érdekli. Valaki túlságosan komolyan veszi ezt az egészet, pedig mi igazából viccesre veszünk a koncerteken is mindig. Micsoda fullback komolyság, meg semmi. Hát a lemezekről is kiderül, hogy a poénos végét próbáljuk megfogni a dolgoknak. Nem akarunk mi ebből kőkemény atommetált csinálni. Igazából jól érezzük magunkat, koncertezünk, buli legyen, ez a lényeg. Srácok, nagyon szépen köszönöm, találkozunk a színpad előtt. Szevasztok! Az Estyve zenekar létrejöttének ötlete 2017 őszén született, azzal a szándéka, hogy a tagok megzenésítsék a civilizációtól távol eső, alkonyati tájra nehezedő égbolt hangulatát. Mindazt a hangulatot, amit a magyar táj és a néplélek mélyebben rétegeiben magában rejt. A megvalósítás során az alkotók ragaszkodtak a nyersebb hangzáshoz, de mindenekelőtt az ösztönszerű zeneszerzést tartották szem előtt. Az első, az Enyészet Ajtaja címet viselő demót 2018 őszén rögzítették és jelentették meg szerzői kiadásban 30 darab sorszámozott kazettán. Majd 2019 elején egy kanadai kiadó gondozásában jött ki az anyag, szintén szalagon, 80 darabra limitálva, sorszámozva.
Szevasztok! A Hercule Underground zenei magazint látjátok. Itt vagyunk Debrecenben a 10. Full of Anger Underground Metal Fesztiválon. A beszélgető partnereink pedig a fővárosi Arhai zenekar. Szevasztok! Sziasztok! Hoppá. Sziasztok! Üdvözöljük a nézőket! És szerintünk egy baromi jó koncert előtt állunk most itt a Full of Anger Fesztiválon. Lassan a színpadra is fogunk menni itt Macival. Köszönj te is! Szevasztok! Na szóval első körben tavaly augusztusban jelent meg mint egy felvezetőképpen az új nagylemez előtt egy ilyen 3 számos LP-tek, de ugye azt megelőzően nagyon eltüntetek az időben. Mi is történt pontosan a zenekarral? Akkor azt lehet, hogy én mondanám, mert régebb óta vagyok egy picit, mint a Tomi, de nem sok. Jó kérdés. Sok minden volt. Talán ha emlékeztek, akkor sokáig aktívak voltunk, aztán volt egy kis leállás valóban. Többen kiutaztak külföldre, én is külföldön voltam egy darabig, aztán az énekes basszorosunk, jöttünk, mentünk, jött az élet ugye, aztán egy kicsikét így eltévedtek azok a dolgok, de mindig ott volt őrlángom, mindig tehát a háttérben ott volt az, hogy mi zenélünk, lejártunk, bár a zene az ritkán sikerült, mert lementünk, és akkor inkább elfogyott 8 sör körülbelül fejenként, és aztán olyan 3-11-kor basszus, mi nem is zenéljünk, most már nem, na jó, majd legközelebb, és akkor eltelt ez a pár év. Igen. Bár a kérdés abban is érdekes, mert a Tomi már akkor is énekesünk volt, ilyen 2012 magasságában? Már 11-ben, igen. Tehát már akkor. És már az is rég volt. A régi szett. Igen, volt egy Düreres, volt egy Budán. A Lyukban is volt, a Dürerben is volt, és volt egy a Zúzda Rockerben. Igaz. Jó volt. Sajnos az Zúzda Rockert után történt az, hogy na akkor oké, újraindultunk, faszal csináljuk, és így hirtelen mindenki eltűnt mindenfele. Hát ez így volt. Síri csend és hullasz a kifejezés az a leghelytállóbb erre sajnos. Igen. Hát most mondják többen, hogy reméljük, hogy a következő lemezre nem kell 10 évet várni megint. Nem kell, azt most így megelőzzük a kérdést, ha lesz ilyen. Tehát régebben léteztünk, csak kicsit eltűntünk, kicsit magunknak voltunk, az élet is jött. De lejártunk a próbateremben, van egy fix próbaterem már régóta, nagyon szeretjük. Az egésznek van egy milliója, a Tomi tudja. És kellően inspiráló millió van ott, igen. Igen, abszolút. Sörfőzde van fölöttünk. Így van egy sörfőzde, nagyon jó söröket főznek, és hát ez is kicsit hátradott a munkát, de lényegében itt telt a sok év, és annyi nóta gyűlt, az ember azt mondta, basszus, beszélgettünk a Csabival, hogy figyelj, föl kéne venni. Legyen meg, elrakjuk, aztán majd lesz, ami lesz, elrakjuk a fiókba. Na hát elkezdtük fölvenni ugye másfél éve. Körülbelül elkezdtük másfél éve fölvenni. A Vörös Attilához mentünk a gitárokat fölvenni, ott kezdtük el. Jó haladtunk gyakorlatilag, minden jól alakult, elkezdtük visszahallgatni, ilyen kis demo dobokat aláraktunk, és akkor jött az, hogy basszus, ez egész jó. Lehet, hogy komolyan kéne venni. És akkor kezdték a komolyan venni, akkor vettük a Tomival is a kapcsolatot, hogy akkor itt most dolgok történnek, gyakorlatilag itt kezdett el összeállni a kép, úgyhogy valahogy így kinőtte magát ez a dolog, nem tudtuk megkérni, hogy ne legyen most már egy lemez is ismét, hogyan is mondjam. Visszatérjünk egy kicsit az élő világba. Röviden ennyi. Ugye a 300. jubileumi Hammerworld CD kiadványaként, mellékleteként jelent meg az anyag, de ha jól tudom, még beszerezhető tőletek is ilyen digipak formában, ha minden igaz, még kapható. Ugye az újságban is előkelő helyen végzett a szavazáson, illetve más szakmai oldalakon, az első helyen, és ugye más netes oldalakon, meg rajongókörökben is rengeteg pozitív visszajelzést kaptatok. Mit szóltatok ti ehhez? A szavazáson és a visszajelzésekhez. Vártatok ti ennyire pozitívan? Hát nagyon el voltunk keseredve, hogy elsők lettünk. Nagyon jól esett természetesen. Nem is számítottunk rá, hogyha az elejére visszatekintünk, mert tényleg a lemezt úgy kezdtük el fölvenni, hogy
magunknak körülbelül legyen meg, aztán majd lesz vele valami, akár a fióknak megmarad, még annak is örültünk volna. Csak ugye hát kinőtte magát, és nem számítottunk rá egyébként, én őszintén ezt mondhatom, de a Tominak most mondom hozzá. Igen, mert szerintem az, hogy ilyen jó megítéléssel térhettünk vissza, megkaptuk ezt az első helyet a Hammer hangpróbán, aztán a Hard Rocktól elkezdve a sok magazinon keresztül mindenki rendkívül dicsérő kritikákkal illette ezt a lemezt, az nagyon sokat segített abban, hogy úgy térjünk vissza, hogy igazán egy teljesen megújult másfajta showba jöjjünk vissza, mint az, hogy csak felmegyünk és eljátszok a nótákat, mint 2011-ben. És elkezdtünk azon dolgozni, tényleg akkor olyan legyen egy koncertélmény, hogy az tényleg visszaadja azt, amit mi szeretnénk, és nem csak a fióknak írt nótákat játsszuk el, hanem olyan legyen, hogy na akkor ez szándékosan úgy történt, hogy nektek, és akkor menjünk, trasheljük szét magunkat. Tovább fokozzuk ezeket az elsőségeket. Ugye volt 2017 évben van mindig ez a hangsúly zenei díj átadó, és ugye ott is 2 kategóriában elsők lettetek. Ugye az előbb már említetted a stúdióprodukciót, Vörös Attilát. Igen, tehát arra lennék kíváncsi, hogy hol dolgoztatok, milyen volt a hangulat, kinek köszönhető a hangzás, ugye, és ugye van egy nagyon szép booklet, ami szintén magyar vonatkozású Kérignál kezdette. Az első felét mondani én. Akkor még nem voltál ott, csak azért. Hát Attilánál vettük föl, a Vörös Attilánál a gitárokat, ott még, igen. 9 banda mellett, nem is csodálkozom. Akkor szerintem még több mint 10 volt neked. Ugye. Még a Petivel, a másik gitárosunkkal versenyeztek, hogy kinek van több bandá, és ilyen 10 körül ment mindig a harc, 10 valami. Na mindegy, a kérdés nem ez volt. Tehát Attilánál kezdtük el fölvenni, Attila sokat segített nekünk, ilyen kis producerként is részt vett, pár ötletet beladott. Nála vettük fel a gitárokat, majd zsilipeltünk, átcuccoltunk a Blind Myself-hez Pistihez. Nála történt végül is a lemeznek a befejezése. Mondjuk a nevét, hogy Horváth István. Horváth István, a Blind Myself gitárosa. Így van, nagyon jó az srác, szeretjük, imádjuk, és ért is a dolgához, amit csinál. Ő alakította a lemeznek a végső hangzását, nála nyert egy végleges formát ez az egész. És ő is sokat segített be magában az alkotói részében is, tehát inspiráló volt a srác, és hát gyakorlatilag őnálá is fejeződött ez a történet. A lemezborítót kérdezted még. A Sallai Péter úriember. Mondod? Mondjad! És volt ez a kérdés, bocsánat. Igen. Csabával rengeteget agyaltunk azon, mi legyen a borító. Elkezdtem én is melózni ötleteken, megcsinálni, hogy ez hogy néznek, de sajnos a Sallainak a munkához képest én rendkívül amatőr dolgokat csinálok is onnan. És akkor inkább azon voltunk, hogy jó, csináljunk valami igazán fasz a dolgot, és ez sikerült is, meg is kaptuk érte az első díjat a hangsúlyon. Megkaptuk a stúdióprodukciót Horváth Istvánnél, és a év lemezét azt nem kaptuk meg, hanem csak a második helyet kaptuk meg érteni. Szerettem volna elvinni az elsőt, és azt hiszem, ami 1 vagy 2 szavazaton múlott az egész. Minimális. Ja, de az jó nézett volna ki, hogyha arratunk egy 3-ast az 5 díjból. Hát, ja, valahogy úgy kéne. A Sallainak én rendkívül hálás vagyok ezért a munkáért, mert tényleg olyan lett, hogy hát ezt senki más nem tudta volna én megcsinálni, és nagyon szépen tetszik ez a festményszerű elgondolás, és minden rajta van, amit szerettünk volna, minden kis apró kis motívum, dalszövegekre utalnak. Ez nagyon jól sikerült. Intenzív koncertezésben vagytok, ugye Budapesten már többször játszottatok, aztán kisebb-nagyobb klubokban, helyeken, egy pár nyári fesztiválon is ott voltatok. Milyen élményekkel tértetek haza, hogy emlékeztek vissza, és élőben mennyire jött le itt a rajongóknak ez a... Pesten többnyire pozitívak a visszajelzések, meg baromi jók a bulik is. Tehát van nekünk a Covenant Circle Productions kis nagyon amatőr szervezőrőnk, amivel a saját geszteinket kaparjuk ki az avarból, és oda folyamatosan szervezünk a Dürerkertbe saját esteket, igyekszünk meghívni hozzánk hasonló zenekarokat, meghívtuk a Vesztegzárat játszani, Stone Dirt-tel játszottunk, az nagyon jó buli volt, a kis termet azt is csukuk töltöttük, aztán 0-40-es középső Dürertermet is sikerült egész jól megtölteni, most készülünk jövő tavasszal is hasonlókra,
szeretnénk elhívni olyanokat, mint a Morningstar, vagy esetleg valami külföldi trash előadót elhívni. Én nagyon szeretnék a Distillátorral játszani megint, mert az baromi jó volt, amikor Pestilence előtt sikerült. Ők baromi kedves srácok voltak, és hasonlók volnak, mint mi. Tehát így ezt szeretnénk, meg az Anger Seed-del is szeretnénk azért folytatni a további együttműködést. Az elmaradtak. A fesztiválok, hát igazából a fesztiválokon mind ilyen délutáni szlotokat kaptunk, tudod. Tehát nem baj, mert ott voltunk, és baromi jó volt, és mondjuk a Rock Maratonon volt egy pici időbeli csúsztatás, ami miatt páran nem tudták, amikor kezdjük el a sót sajnos, de hatalmasan jól sikerült a koncert. Először ott láttam olyat, hogy egy póló miatt ökölelőtük egymást az emberek. De volt, hogy a legjobban zúzó kap egy pólót! És ki volt rakva egy elles fehér póló, egy In the Face of Pain There Are No Heroes póló, és ez oda volt rakva a kocsi ülésére, én megfogtam, elvittem, közben az a Peti MS pólója volt, és az elől pogózó kopaszok közé ezt bedobtam, hogy na akkor a legjobban pogózó megkapja a pólót, bedobtam, földre rántották egymást, és te olyat még nem láttál, így ez a hátulról visszahúzott ütések arcra, és ezt fentről nézem, hogy ember álljon meg a nótával, hát ez nem lesz jó. És az MS pólóira olyan emberek arcoltak, akikre biztosan nem fog rámenni. Sajnos a Fezen az nem sikerült túl jól, mert ott pont leesett az eső is, amikor játszottunk, és az volt az első koncert aznap a Fezen csarnokban. És az eső miatt nem is jöttek ki az emberek a fesztiválra, de a Manó barátom, aki fehérvári, ő mondta azt, hogy aki a fesztivál területén volt, az a mi koncertünkön volt benne. Ott azért túlságosan korán játszottunk, mire megérkeztünk, nem volt időnk kellően bealapozni. Gyorsan meg. De szeretnénk visszatérni oda, és a Rock Marathon az remélhetőleg most egészen másképpen fog megtörténni a 2019-es évben, mint most. Ugye szeretnétek magatokat a határainkon túl is megmutatni. Idén még Nagyváradon játszotok, jövőre meg már akkor levontok egy német buli és egy horvát. Magatoknak szervezitek ezeket, vagy van, aki segít nektek ebben? Igen. Volt idén nagyon jól sikerült külföld, másik zenekarommal, a Divided-dal közösen mentünk el, közösen béreltünk egy autót, és hát nem is tudom, így... Sok mindent fog történni. Az a 12 év, amióta zenélek, annak az a legdurvább éjszakája volt. Tehát én még nem pofoztam fel punkot, de ott sikerült. De, nagyon kegyetlen volt. És itt tényleg van egy 30 perces videó, amit a Divided basszoros vett fel, hogy kelünk fel reggel, és úristen, tehát azt nem lehet elégszer visszanézni. Na mindegy is, mert van most egy promóterünk, ugye? Ez egy nagyon új dolog. Bízunk benne, hogy Nincs egy hónapja a srác, milyen nemzetiségű? Esküszöm, nem emlékszem. Igen. Hát nem magyar, az a lényeg, tehát ilyen európai, nem ukrán, és semmiképpen nem román. Tehát ilyen cseh és ausztriai helyekkel elég a kapcsolatban van, meg kiküldi rengeteg rádiónak az anyagainkat, csak most tőlünk vár videóklipre, amit valószínűleg az elkövetkező 2 hétben meg is fog kapni, de lengyel. És tehát még nincs egy hónapja, melózunk vele, még nem látjuk ennek az eredményét, meg nem is nagyon tudunk neki anyagot adni még, mert a videóklipek vágás alatt vannak egyszerre 2. Ha most jövünk ki akkor már elszpoilerezem, lesz egy 2 Minutes of Hate videóklip és egy Last Man Standing. Az egyik egy image klip, a másik pedig egy élő, a legutóbbi Düreres koncertről, és ezzel szeretném majd nyomulni, és ebből fog kiderülni. De ezeket a külföldi fesztiválokat, ezeket konkrétan a Dobosunk Csaba intézte el. Manapság bekerülni egy nagyobb zenekar egy ilyen európai turnéra, általában csak pénzkérdés, ugye? Ez is nagy részt, igen. A kapcsolatok is nyilván nátok felmerült egyébként, mert ez a gondolat, hogy befizessetek egy ilyenre, vagy sem. Hát ez aprót, ami nem lesz jó. Igen, a múltkor csináltam egy ilyen akciót, hogy kiküldtem egy rakat e-mailt, de tényleg így picit felhúztam magam az egyik munkanap, és azt mondtam, hogy hát nekem elegem van, hogy kiküldök. Itt egy e-mail, 3 mondatban megfogalmaztam, hogy kik vagyunk, mit szeretnénk, írjatok vissza, és így kiküldtem, és jöttek vissza lehetőségek. De hát ezek olyan pénzek, amiket nagyon meg kell gondolni sajnos, hogy mire költött, hogyan, és most jelenleg milliós nagyságrendű forint. több milliós nagyságrendű, ne hülyéskedj.
Tehát lett volna lehetőség Six Feet Underre, de az még szerintem folyamatban van, mert arra nem kaptunk egész pontos választ, de ezek amúgy ilyen műhelyi titkok, majd ha nem jön össze, akkor meg mit beszélik itt a Six Feet Underről. Kérdezte? De lett volna lehetőségünk. Ja, és hívtak minket Soulfly elé, tehát bejött olyan lehetőség, hogy menjünk Soulfly elé, 2 koncert, baromi jó lesz, ennyi és ennyi zseton, és akkor hirtelen kiderült, hát ezt jövő héten kéne menni, és Jekaterinburgba. És mondják, hát az vízumköteles, meg minden, hát ez hogy... hát, és kérdezi a faszi, hogy na, jöttök? Mondjuk, hogy valószínűleg ez nem fog összejönni, bocsánat. Lett volna egy Pestilence-es, nem, a Pestilence meg volt, várj, mi volt az? A Suffocation. De az is úgy jött be, hogy egy hetünk volt rá az egészre, az is több 100 euró. Tehát ezeket nagyon meggondoljuk, és inkább begyűjtjük a zsetont, és akkor valami nagyba beruházunk. Most jelenleg 3 ilyen lehetőségünk van, de egyiket se érezzük megfelelőnek. Hát nagyon szépen köszönöm. Akkor így zárásképpen lenyilatkoztátok már, hogy a következő aranylemez lesz valószínűleg a legjobb. Hogy álltok ezzel? Vannak-e már új dalok? Mik a tervek? És akkor nyugtassatok meg minket, hogy nem kell minket várni. Most már is mondjuk 2019-ben a kezünkbe foghatunk a aranylemezt. Mi a terv? Hát ez egészen biztos, hogy 2019-ben meg fog történni. Idefel a kocsiba is egyeztetünk részleteket erről a lemezről, hogy miről is fog szólni, mi lesz a tematika, lesz egy átölelő koncepció rajta. Ha valaki látta azt a brit dokumentumfilmet, hogy Threads, akkor az lesz a tematika, tehát nem is mondok semmit, csak tessenek utána nézni, van egy tök jó magyar bemutatója a... mi az Otherworld Channel-on talán. Csináltak egy ilyen jó 5 perces bemutatót a filmről, egy dokumentumfilm még arról szól, mi lenne, hogyha Britannia felett eltudkolna tényleg egy atomtöltet, és hogy ezt hogy érik meg az emberek, hány hulla marad, mennyi temetetlen halott, milyen betegségek hasonlók, és akkor ezt a tematikát szeretnénk egy nagy lemezre ráírni. És már elkezdtük a dalokat írni, tehát januárban valószínűleg baromi nagyot fogunk ezzel haladni, és szeretnénk 2019 nyára végén, őszén ezt megjelentetni. Srácok, nagyon szépen köszönöm, találkozunk a színpad előtt. Szevasztok! Sziasztok!
Harsás Gábor egy fiatal tehetség a zajzenében, és ezúttal a fél Jári Pitkelennel szövetkezve hívott életre egy minden szempontból lehengelő Dark Ambient művet. Az erre vágyók 42 perc őrbéli lebegést és teljes súlytalanságot kapnak. Ideális játszótárs LSD-hez. A 3 kiadós kiadvány 500 darabban lett legyártva CD-n, idehaza az NGC Prod-tól szerezhető be. Az NGC Prod kiadványok már pontozhatóak és kritizálhatóak a hivatalos oldalon, az ngcprod.com-on. Köszöntöm a Headcrusher Underground nézőit, és köszöntöm egyik kedvenc magyar thrash metal zenekaromnak, a Morbid Carnage-nek a tagjait Debrecenben. Egy gyors bemutatkozást, fiúk, ha lehet. Hát mondhatunk művésznevet is. Én Blasphemy néven vagyok a zenekarban, de amúgy Lédeci Lambert a polgári nevem. Borlok vagyok, és Szalma Tamás a polgári nevem. És Zsolt is mindjárt elmondja. És már kimondta a nevem, én nem mutatkozok be. Church Burner vagyok, és Benke Zsoltnak hívnak. Annak idején ti ugye Zsolt és Lambert black metal háttérből érkeztetek. Ugye az Arimánnal és a Fagyhamuval kezdtétek a metal pályafutásotokat, hogyha nem tévedek. Honnan jött az az indítatás, hogy alapítsatok egy thrash metal zenekart? Hát ez ilyen schwung feeling volt. Igazándiból a Fagyhamu próbán jött a történet. Annyi volt az egész, hogy hát nem is tudom, hogy milyen jó berugós hangulatunk volt, vagy nem tudom micsoda, de igazándiból, hogy elkezdtünk jammelgetni, jöttek ilyen trash témák, akkor még a Fagyhamu elég aktív stádiumban volt. 2 gitárossal dolgoztunk elég komolyan, amúgy mint a végén, hogy már át kellett venni az énekesünknek a gitárt, mert ugye az egyik gitárosunk kilépett. Nem is ez a lényeg, jammelgettünk, tök jó sült el. Szerintem azon a próbán össze is raktunk 2 számot, vagy 3. Alapvetően az első demóról összeraktunk 2-3 számot, és akkor úgy voltunk vele, hogy akkor csináljunk egy ilyen történetet. Ez 2007-ben volt. 2007 volt, így van. Honnan jött a név? Hát a tököm tudja már. Igazándiból elkezdtem rajzolgatni. Nálunk ilyen elég hosszú, meg intenzív próbák voltak akkoriban, és elkezdtem rajzolgatni az egyik szünetbe, és valahogy ez jött, hogy morbid mészállás, és akkor hát rakjunk már 2 pöttyöt arra az O betűre, ahogy kell. Aztán lerajzoltam egy skiccet, és egy mai napig is jó ismerős barátunknak elküldtem az ötletet, aki Jacsó Balázsnak hívnak, és több anyagunk borítóját, skicceket rajzolt nekünk. Mai napig nagyon jobban vagyunk vele. A lényeg az, hogy ő meg kidolgozta a logót, aztán az van azóta is. Úgyhogy a név az jött. Az volt a koncepció, hogy legyen benne minden, ami kell. Igen. És került is bele. Így van. Annak idején milyen lemezek indítottak el a thrash metal felé titeket? Melyek lemezek voltak rátok legnagyobb hatással fiatal korotokban? Hát ez érdekes kérdés, mert ha lehet azt mondani, én már inkább régebbi motoros vagyok. De hogy őszinte legyek, engem 2 lemez indított el a metal útvonalon, az Iron Maiden Seventh Son, illetve a Halloween-től a Walls of Jericho. Ez volt az első 2 anyag, amit hallottam. Aztán jött a többi, aztán az én öregeim, akik bevezettek jobban a metalba, ugye a Creator, a Distraction, ugye az akkoriban nagy bandák, a Merciful Fate, King Diamond, Battery, lehet sorolni, nem csak trash volt a történet. Az, hogy nálunk lett egy ilyen vonal, ugye, hogy megalakult a Morbid, itt inkább a feeling az. Nem vagyunk ezek a kőtresserek, de imádjuk a trasht is játszani. Nálam körülbelül így csattan le a történet. Aztán a többiek meg majd elmondják.
Hát mi pontosan a kérdés most? A kérdés úgy hangzott, hogy melyek voltak az első trash lemezek, amik megkedveltették veled ezt a műfajt? Hát trashben nekem egyértelműen korai Metallica az alap, és mindig is az marad, tehát az megkerülhetetlen, és ezt kicsit túlspirálztam. Kivéve a Lulu lemez, vagy mi? Igen. I am the table! Nálad Zsolti? Én lehet el tudnám könnyebben dobolni. Egyértelműen a Slayer indított el ezen az úton, amivel megkedveltem a trasht. Nem is tudnék hirtelen mást. Tehát én nem voltam nagy Metallica fan sem, meg nem ismerem. Be kell, hogy valljam egyébként, például én a germán trash vonalat annyira nem is ismerem. Ezek a témák, amiket játszom, vagy kitaláltunk annó, ezek csak így zsigerből jöttek, tehát nem ilyen hatások alapján. De hogyha mondanom kéne valamit, akkor az egyértelműen a Slayer. Megjelent ugye az első lemez annak idején Night Assassins címmel. Milyen vízhangot keltett ez annak idején? Meglepően jó. Igazándiból Fodor Lacinak köszönhetjük ezt az egész utat, mert ugye ő már rég kiszállt az undergroundból, vagy nem tudom mit csinál, nem minden ő dolga mit csinál. A lényeg az, hogy ugye a kazettát ő adta ki annal a Concrete-tal, ami egy pesti brigád volt, ők se léteznek ma már. Az a kazetta az volt a poén, hogy mire leadtuk az első koncertünket Pesten, az összes elfogyott. Úgyhogy nem tudtunk az embereknek mit adni, csak egy koncertet, de erre figyelt föl a Pulverize Records. Ugye ez egy keleti, jócskán keleti kiadó. Nagyon profi hozzáállással, nagyon profi szerződéssel, olyan ajánlatot kaptunk tőlük, amit nem tudtunk nem elfogadni. Nagyon jó promotálta a lemezt annó, tehát elég nagy újságokban is megjelent a banda első lemeze. Értesített is minket erről, példányszám is elég nagy volt, amihez nincsenek hozzászokva úgymond a bandák, hogy nagy példányszámot is kaptunk, amit ugye utána tudtunk terjeszteni mi is. Meg voltunk elégedve vele. Igazándiból nálunk egy kicsit lassabban mentek utána a dolgok, aztán hiába mondták azt, hogy esetleg kiadnák a következő lemezt. Annyira sok idő telt el, hogy a Pulverize betelt, és valami másfél évre jött volna ki a következő anyag, úgyhogy lemondtunk róla. Visszatérve erre, tényleg nagyon jó kritikákat kapott, sok mindenkinek a hangzás tetszett. Vári Gabival dolgoztunk, ahogy azóta is, egyszer tettünk kivételt. Nem tudok más mondani, tényleg egy jól elsült első lemez volt. Zsigeri történet volt, még Hanyi Tibivel, Disgustorrel persze, de tényleg egy jó faszal zsigeri lemez volt akkoriban. Úgyhogy ennyi. Ezután a lemez után léptetek fel az egyik Full of Anger-en. Hogyan emlékszel arra a bulira? Az volt talán a... Igen. Annyira jó emlékeim vannak. Igazándiból nem azért, tehát nem a fesztivál, itt a lényeg, nem a fesztivállal volt gond. Ugye nem tudtuk megoldani élőbe ezt a dobos énekes kérdést, ugye lemezeken én dobolok, én énekelek, és küzdöttünk az énekes vagy a dobos keresése. Abban a helyzetben pont én voltam a dobos, és egy Crucifakál nevezetű énekesünk, mai napig is jó barátunk, segített ki minket akkor. Viszont ott a hangzás problémák, tehát a belső kontroll dolgok miatt egy kicsit káoszba fulladt az egész. Nem éreztük jó koncertnek, tehát sokkal jobb koncerteket adtunk előtte is, meg utána is. Nem a közönséggel volt baj, nem a fesztivállal volt baj, egyszerűen mi voltunk szarok. De jó volt végül is, jót buliztunk veled is. Így van. amúgy tök jó volt az egész, de nem a legjobb koncertjeink közé soroljuk sajnos. Néhány év eltelt ugye a bemutatkozó album és a második korong a Merciless Conquest között. Mennyiben különbözik szerinted az elsőtől? Tehát zeneileg mi változott? Akkoriban az volt a terv, hogy mivel a Night Assassins egy kicsit vegyes lemeznek indult, tehát zsigerből nyomtunk egy lemezt. Igazándiból
pillanatok alatt elkészült az a lemez. Annyi Tibi egy állat, tehát innen is üdvözöljük a csávót. Mai napig nagyon jó barátunk, meg tiszteletbetűti tag is maradt, nem bírok már beszélni, mindegy. A lényeg az, hogy megbeszéltük akkoriban az akkori tagsága, hogy mindenféleképp egy nagyon agresszív lemezt szeretnénk másodjára. Nem hosszú, egy agresszív lemezt. Szerintünk sikerült. Tehát egy elég pörkölő. Szerintem is. Semmi más nem, tehát tényleg semmi más nem akartunk, ezért lett Mercedes Conquest cím, ezért születtek olyan dalok, mint a... hát melyik a legdurvább? Nem, mind. Igazán nem is akarok kiemelni közülük egyet se. De sikerült is ilyen úgymond koncertkedvenceket is leszállítani, ilyen együttüvöltözőseket. Igen. A Lembla Így van, de... Együtt a sorogni. Talán lehet azt mondani, hogy a Morbid anyagairól azért tudunk mindegyikről játszani, mert minden van valamilyen olyan, tehát mindig csinálunk valami olyan dalt, sikerül, ami így közönség kedvencé tud válni. Persze a Slayer Died by the Sword is körülbelül, ugye azt Jeff Hanneman emlékére, ezt muszáj mindig eltolni. Nem muszáj, hanem kötelező. Úgyhogy, ja, ez ennyi a sztori. Egy agresszív lemezt akartunk, sikerült. Egy nagyon jó borítókészítő emberrel megcsináltattuk, ott nem Jancsó Balázsral dolgoztunk sajnos, nem Kostinnal, akit eléggé megismert utána az underground világ. Aztán, ja, jók voltak a fogadtatások, de már nem a Pulverized Records neve alatt jelent meg a lemez, hanem a Southland Records alatt egy kicsit undergroundabb szinten tudott így maradni a lemez. Ez a saját kiadótok, hogyha minden igaz. Nem tegyük föl a kiadónak a miben létét. Ó, rendben. Akkor ez a kérdés ugrott. Viszont, hogyha már szóba hozta a lemezeket, akkor tudnál mesélni egy kicsit a Kabala figurátokról, a Wülfről? Én nagy Iron Maiden fan vagyok. Aki, hogyha megengeded, már nem csak a lemezborítókon köszön vissza. Így van. Én nagy Iron Maiden fan vagyok, és mindig imádtam akár a Sodomnál, akár a Creatornél, akár az egy ilyen Maiden alap nálam végig kísérni eddig fejlődését. Az számomra egy ilyen gyerekkoromtól alapvetően a mai napig egy csodálatos élmény. Én imádom az ilyen dolgokat, nem hiába szeretem lehet a fantasy filmeket is, meg bla bla bla, most nem akarok ebbe belemerülni. Lényeg az, hogy... Conan. Igen, őt is lehetne mondani, az erős csávót. Szóval a lényeg az, hogy mindenféleképp szerettünk volna egy ilyen Kabala figurát. Aztán próbáltunk olyan képeket is készíteni, akár Balázsra, akár másokkal, ahol a Wülf mindig megjelenik. Ugye az emberek tudatába próbáltuk ezt bele nyomatni. Bocsánat, sőt. Tehát a lényeg az, hogy aztán gondoltunk egyet, és hát most fölfedjük a létét vagy ne, de igazándiból Wülf polgári neve is Farkas, családi névvel rendelkező ember, ráadásul irgalmatlan underground harcos, nagyon sok bandából lehet ismerni a srácot, imádja a Morbidet, mi is imádjuk őt, egy igazi déli paraszt, ezt pozitívan mondom. Nálunk ez délen, ez eléggé, hogy mondják ezt, ez egy jó jelző. Tehát nálunk a paraszt ez nem negatív jelző. És azóta, hogyha ő ráér koncerteken, és nem ütközik a saját bandáinak a koncertjeivel, akkor ő irgalmatlan üzemmódban jön, és tolja, és éli velünk az egészet. Úgyhogy ő meg is fog maradni mindaddig, ameddig él a banda, ott lesz, locsolja az embereket sörrel, ahogy kell, üvöltözi velünk a dalokat, úgyhogy ez meg fog maradni, nem fog meghalni, csak hogyha a banda is. Haladjunk egy kicsit tovább a kronológiai sorrendben a kiadványokkal. A következő egy EP volt, ami azért is különleges, mert ez egy koncept kiadványa, The Golden Sin. Tudnál egy kicsit mesélni a sztoriról, hogy mit is takar? Hát ja, tudnék mesélni a sztoriról. Nem akarsz mesélni róla? Nem mesélni inkább te róla. Hát,
Ja, tényleg, kedves Norbert, tudnál mesélni a sztoriról? Alapvetően a Golden Sin miről is szól? Köszönjük, hogy elmondod. Szegedi boszorkányüldözésről szól, tudtam ma, de a történet tőled származik. Igen, de ezt ki teljesítette ki totális eleganciára? Azt hiszem, hogy én lehettem. Akkor a választ megadtuk. Kicsit komolyra fordítva a szót, tehát ez félig meddig valós történet alapul, és belekeverve egy kis fantázia. Utána kutattál ennek a történetnek? Hát Szegeden ez tény, hogy bárki utána kutat. Az interneten is fönn van már, ott vannak a boszorkányperek, ugye úgy tudom, hogy az osztrák, nem akarok hülyeség mondani, de azt mondom, Sisi volt az, vagy ki, aki beszüntette ezeket a boszorkány égetéseket, vagy nem tudom, az osztrák, magyar monarchia, vagy az atyá úristen tudja már, vagy ott még az 1800-as évek végén volt ez a történet, hogy üldözték az embereket, persze hülye alapokra az egészet, nem voltak masszív pillérei. Lényeg az, hogy valamiért jó volt Szegeden ezt csinálni, nem tudom. Most ebben nem akarok belemenni, nagyon sok sztori van, nagyon sok emberre per készült. Ugye Szegeden van egy olyan rész a töltésnél, Szeged belvárosánál, amit Boszorkány-szigetnek hívnak, megkapta a jelzőt, ott elvileg boszorkányokat égettek, tehát ezt tudjuk, hogy ez nem ott történt, hanem a mostani fogadalmi templom környékén. Ez az alapja, igazándiból Szeged nagyon sok mindent megélt, imádjuk Szegedet, én egy elég nagy lokálpatrióta is vagyok, Szeged címer, hajrá Rókus, stb. A lényeg az, hogy izgalmas volt ez a történet, tehát hogyha máshogy nem is így egy picit Szegedet is bele tudtuk, és a déli dolgokat tenni a Mörvid életébe, egy kicsit komolyabban. Megpróbáltunk Héjas Dórival olyan képeket készítetni, aki élte is ezt a történetet, átélte ezt a történetet, ugye ő szegedi, nem mellékesen ugye olyan utcaképeket csináltatni vele, amiből egy kicsit át tudja az ember érezni az, aki hallgatja. Ehhez próbáltunk egy nyersebb hangzást, itt váltottunk először Vári Gáborral más stúdióra. A Fehér Dávid sajnos ő már úgy hallottam, hogy befejezte a stúdiós pályafutását. Jó nyersanyag lett. Ennyi a története. Egy izgalmasabb anyag, sokan, hogy mondjam, kérdőjelekkel fogadták. Mi éltük egy kicsit technikásabb talán, kicsit gondolkozósabb trash, nem ez a mondjad oda a headbanger és a többi, nem ez a full agresszív vége, inkább fogósabb témák vannak rajta. De most ilyen körülbelül hülyeségeket beszélek, mert ilyenekről mi sose beszélünk. Legyen fogós téma, meg legyen headbanger, ilyen baromságokról mi nem beszélgetünk. Ezért rög a csávó. Nem, mi lemegyünk, riffelünk, ez jó lesz oda, azt kész, jó van, ezt lecsurok közben a malátanedő, azt akkor csapatjuk, úgyhogy... Beszélni egy picit arról, hogy vettük fel a dobokat. Hát, ez egy nagyon érdekes történet volt, hogyha még ennyit megengedtek, akkor előtte egy nagyon ferde esténk volt. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy aznap, amikor a dobok készültek, akkor pont egy Coffin Born Binet Remains és egy Golden Sin dob felvételre készültem, ami ugye 8 szám volt. Na most előtte úgy bebasztunk, Binet szemetet. Tényleg? És nem figyelmettetett a csávó. Lehet, hogy valami olyasmi bandáról van szó, ami eddig kimaradt. Vagy Igorék. Ó, a Sepulturában is. Igen, jó a kapcsolat. Na mindegy, igaz. De amúgy ezt mindig keverem. Komolyan, mindig kell. Na nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy van Szegeden egy várkert, és ott az egyik szegedi szintén zenész, jó cimboránk, ismerős elég az undergroundba, csapos állásba pörgött, és beszélgettünk, aztán lecsúszott egy kicsit, nagyon sok éger, meg unikum. Nagyon sok, tényleg nagyon sok, borzasztó sok. Fú, szégyellem kimondani, de borzasztó sok. Reggel megkérdezte a fiam, hogy apa néhány feketét, na mindegy. A lényeg az, hogy éreztem, hogy nem kellett volna elmenni erre a partira. Lényeg, tök röviden, másnap, reggel, problémák,
hívogatnak a srácok, mikor jössz, mi lesz, mikor jössz, mi? És már délután 2 óra volt, és most már Hanyi Tibi hívott, most már Lambert, gyere, az meg már most már tényleg gáz. Oké, jó van. Zsolti haza sem ment, mert úgy kész volt, hogy inkább ott aludt a próbateremben. Így van. Lényeg az, hogy elmentem, küzdöttem a fájdalmakkal, stb. Hát föl lett dobolva az egész, de én körülbelül úgy doboltam föl, hogy földoboltam egy számot, lefejeltem a pergőt. Hallgassátok, földoboltam, lefejeltem a pergőt, és ez így ment le. A nevetséges, vagyis a viccesebb, nem nevetséges sztori az volt az egészben aztán, hogy a Coffin Board miatt ránk írt egy amerikai vagy kanadai, nem is tudom, dobos magazin, egy 22 kérdéses interjúval, hogy én milyen kézrendeket használok, meg milyen dobszerkót, és a 16-9-es ütemeknél, és ő így néz. És Tibivel egy jót röhögtünk, mert ugye tudta, hogy mi a helyzet. Úgyhogy inkább nem válaszoltunk a srácnak, hogy hát figyelj, úgy be voltam bassz, hogy örültem, hogy féldoboltam az anyagot, nem hitte volna el. Nem hitte volna el, hogy itt nincsenek kézrendek, meg gyakorlás, meg semmi, úgyhogy ennek egy ilyen hátsó sztoria volt, amúgy csak ezt még senki nem tudta. Bocsánat, semmi baj. Csak nálunk, csak most. Igen, ez ős bemutató. Ha minden igaz, akkor a lemez után csatlakoztál a Golden Sin után, ha minden igaz? Hogy történt mindez? Hogy kerültél be a csapatba? Hát egyszer csörgött a telefonom. De mentem az utcán, és Lambert hívott, hogy figyelj már, volna kedved a Mörbit becsapatni. Én meg akkor így, hát azért tudni kell, hogy nem csak, tehát van egy pár ember, akinek szerintem a Mörbid az definiálta azt, hogy van Magyarországon jó thrash metal zenekar. Én ezt most mint rajongó mondom, mert ugye, tehát rajongóként hallottam ezt a kérdést, és aztán mondtam, hogy igen, tehát hogy aztán elkezdtünk így együtt próbálni. Nem volt triviális, mert azért Tibi az elég karakteres és nagyszerű gitáros, nagyon jó dalszerző, tehát úgy kellett valakit pótolni, hogy ne próbálj olyan lenni. Most 40 centivel kisebb vagyok, például a magasságomat tekintve, tehát hogy kurvára nehéz lett volna eladni, érted, hogy szemembe söpörtem volna a hajamat, és akkor esetleg azt mondani, hogy én vagyok az, de így ez senki nem vette volna be, érted. Tehát össze kellett csiszolódni, szerintem ez megtörtént egyébként azóta, és ennyi végül is, tehát csörgött a telefon, ez a rövid válasz a kérdés. Általában így kezdődnek a jó sztorik, hogy és megcsörrent a telefon. Ennek a közös kollaborációnak lett az eredménye a banda legutóbbi anyaga, a 2 számos Southland Fist. Milyen fogadtatásban részesült az anyag, és hogy fogyott, mivel Bakeliten is megjelent? Hát szintén, bocsánat, szintén vegyes fogadtatása van, ami furcsa volt, mert ezt meg ilyen dőfös anyagra akartuk, és szerintem olyan is lett, meg szerintünk olyan is lett. Hangzásban még Hanyi Tibi is azt mondta, természetesen megkap mindent, amit a mai napig is csinálunk, tehát azt mondta, hogy eddig ez a legjobb Mörbit hangzás. Tényleg ott van, meg Vári kitett magáért, újra Vári Gabival dolgoztunk. Havancsák Gyuli. Becézgetem Gyulát. Szóval ő készítette a borítónkat. Kurvára lényegre törő volt, ez volt a lényeg. Ami, hogyha megengeded, utal is egy klasszikus lemeznek a borítójára. Így van, Iron Fist, szerintem sokan kitalálták, bár nem nyúlás volt igazándiból. Southland Fist nálunk, ez tényleg nem belébeszélés, lehet lejönni Szegedre, aztán gyökérkedni, de nem sok sikerül. Mindegy, nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy tényleg a Metropolitan Wolves, a Southland Fist egy kicsit ilyen dühös attitűdű dalok. Nem lett olyan ismert. Bakeliten megjelent, de ezt mi önerőből csináltuk valamilyen szinten. Tehát megint a Southland Record segített ugye a kiadásba, de olyan szempontból segített nekünk Áger Balázs Neverhard Distros, hogy segített a bakeliteket megcsináltatni. Ugye ezek a lemezek azért is lettek ilyen drágák, ezek a banda tagok számára is ugyanannyiba kerültek, mint a rajongóknak. Ezek nem préselt, hanem vágott lemezek, minőségben ugyanolyan jók, mint a nyomott lemezek,
de csak 36 példányba rendelték meg, így elcsattantak, ahogy Oscar Stallone csinálta. Na mindegy, a lényeg az, hogy... Hát így kell csinálni. Hát nem tudok mit mondani róla, igazániból puritán kinézett, dühös attitűd, Tibi öröksége is benne van, tehát Tibi úgy ment el külföldre, hogy itt hagyott egy harmadik lemezt komplett megírva. Aztán mondta, hogy majd változtassatok rajta, meg majd csináljátok úgy. Ugye az idő aztán minket is így jobban egy kicsit összerakott Tamással, és ebből adódóan rájöttünk, hogy ezek a dolgok már úgy nem állnák meg a helyüket. Lényeg az, hogy egy ilyen 2 szám sikerült, szerintünk kurva jó anyag lett, sajnos az miatt, mert kevés példányszámba jelent meg, nem kapott akkora figyelmet. Ennyi. Mit akarsz még? Ja, te írtad a szövegeket. Na. Együtt éneklős, himnikus sorok. Így van. Ezt azért mellékesen megjegyezve. Jó, ezúton is köszönöm a felkérést. Mi köszönjük a részvételt. Köszönjük. Kérem, hát akkor. Na, nem, egészségünkre így van. Nos, hogyha már szóba került a magyar színtér, akkor egész pontosan azt szeretném megkérdezni, hogy hogyan látjátok a jelenlegi magyar trash helyzetet? Szarú. Hát most én őszinte leszek. Én csalódtam a bandákba is, nincs is nagyon mondjuk sok mindenkibe csalódni. Hát nincs olyan szintér már, mint volt a 80-as, 90-es években, ezt be kell mindenkinek ismerni. Én próbálok hinni, meg sokan mondták, hogy ébredjek már föl az ilyen visszaemlékezésekből, meg hogy mi volt régen. Hát régen az kurva jó volt. Nem volt ez olyan rohadt rég, csak 20 éve, 25 éve, 30 éve. Na mindegy. A lényeg az, hogy ma nem tudom, de azt látom, hogy most azok a srácok, akik 16 évesen, 15 évesen elkezdték, még mindig azok csinálják, és nincsenek igazándiból jó bandák. És lehetne itt mondani, hogy kibe csalódik az ember, vagy kibe nem, de zeneileg valahogy én nem érzem azt, hogy sok bandában az a feeling, ami nekünk ugye összetartó erő. Tehát nekünk a feeling, ez a döjf, ez hiányzik. Az, hogy kiállsz a színpadra, akkor pusztítsál, akkor meg kell mutatni, akkor nem kell szarozni. Most trash bandákról beszélünk. De igazándiból, hát ma trash bandát fölhozni nem is nagyon tudok. Tehát belegondolok nagyon a trash szcénában Magyarországon. Én nem tudom, hogy egy trash fesztivált szerveznénk, kiket lehetne meghívni. Most kompletten, így nem tudom mennyi Jéger után, meg pár sör után nem jut eszembe senki. Tehát senki. Bocsánat. Ettől függetlenül a Magyar Underground ma borzasztó jó bandákkal rendelkezik, de mind vagy nagyon extrém vonalon mozog, vagy teljesen más stílusban, mint a trash. Mi is csinálunk több más dolgot, ugye ma is Debrecenben az Akrimannal fogunk fölépni, és mint látható, itt is van átfedés, azért mind a hárman az Akrimannban is nyomjuk a dolgokat. De reméljük, hogy ez egy pozitív változás lesz, és a jövőben megfogják a kicseszett fiatal rókerek a gitárt, meg a dobverőt, aztán oda küldik a dolgokat. Én nekem személy szerint a politizálós trash metalból tököm ki van, tehát engem nem érdekelnek a szociális problémák, a politika, a tököm tudja. Hanem a farkas emberek így van, egy kicsit engedjük el magunkat, kicsit szórakozzunk kicsit, mert az élet úgyis produkálja azt, ami lehúzza az embert. Kicsit a metalba érezzük jól magunkat, a metal erről szól, hogy jó zene legyen, meg dőf legyen, meg akár, úgyhogy nem tudom, többiek akarnak el. Legalább a metal ne húzzon le, ha már arról van szó. Így van. Szeretném elrontani ezt a tökéletes végszót még egy utolsó kérdéssel, mert pedig ez jó lett volna, hogy ugye? Hogy már szóba került az Arimán, és pontosan az interjú készítése előtt egy nappal volt
az új lemeznek, az Őskőnek, a címadó dalnak a premierje. Ezért csak meg szeretném kérdezni, hogyha már itt vagytok, hogy mikorra várható majd a lemez, és mit lehet előre így tudni róla. Tőlünk ilyet ne kérdez. Én azt mondtam a bőrkoporsarra, hogy egy zseniálisan jó anyag született. Szerintem ebbe egyetértenek a többiek is, de az Őskő az életem anyaga, én nekem személy szerint. Tehát, hogyha hallani fogják az emberek, engem nem érdekel, hogy milyen ellenszer, milyen dislike francságot hoz meg, hülyeséget, nekem ez az életem anyaga. Tehát, ha meg fog jelenni, és azt bárki meghallgatja, magyarul van az egész lemez, Márta Zoli billentyűsünk írt egy önálló számot, borzasztó nagy fejlődésen ment keresztül ő is, enyészett rengeteg címmel, egy komoly zenei művet produkált az anyagra, egy önálló számmal lesz rajta, de egy normális hosszú anyagot raktunk össze, fantasztikus szólókkal, fantasztikus ritmusokkal, egy kicsit más éneklős világgal, amit már az Ősköbe is lehetett hallani. Többet nagyon nem akarunk mondani, azt viszont tényleg ne kérdezze senki, hogy mikor jelenik meg. Nálunk ez mindig ilyen varkóba volt, hogy mikor jelennek meg a krimalemezek. Szeretnénk minél hamarabb. Ez biztos, sajnos ma este se tudtunk hozni az új anyagból, ezért csináltuk meg ezt az Őskő premiért, hogy legalább az emberek egy dalt ismerjenek róla. Viszont izgalommal várjuk a véleményeket, mert a magyar szövegek remélem egy kicsit elgondolkodtatják az embereket arról. Ez már az a világ, amikor egy kicsit vissza kell nyúlni a gyökerekhez, és egy kicsit komolyan el kell gondolkozni az életen, hogy a Földet azt csak pusztítani akarjuk, vagy még sokáig élni rajta. És hogyha sokáig akarunk élni rajta, akkor tenni is kell érte, nem csak pusztítani, és nem csak az embert nézni, hanem az egészet. Úgyhogy ennyiről szól majd az Őskő, ami szerintem egy elég komoly téma, mindenki kitett magáért ezen a lemezen. Szerintem továbbra is magamat tudom ismételni, fantasztikus anyag született, és így szeretném megköszönni az egész zenekarnak, hogy ez így létrejöhetett. Úgyhogy ennyi. Köszönöm szépen, hogy időszakítottatok ránk, és estére kiváló koncertet kívánok. Mi köszönjük a lehetőséget a 70-es stábjának. Nagyon szívesen. Túlnyújtuk az időt, ugye? Nem baj, nem baj.
Thanatos, vagy újabb művésznevén Szabó Vojt a második teljes terjedelmű Spyros lemezzel állt elő, amit két hazai társulat, az NGC Prod és a Total Darkness Propaganda jelentetett meg CD-n 500 darabban. Egyetlen 43 perces atmoszférikus funeráldum dalról van szó, ami minden szuicidhajlamú elvetemültnek végső megnyilvást jelent hangulatával. Az NGC Prod Bandcamp oldalán meghallgatható, sőt a teljes anyag ingyen le is tölthető. A Víradat Records gondozásában megjelent a hazai Humogur zenekar első nagy lemeze. A komplex death metal, sumir és őstörténeti témájú szövegekkel elegyítő formáció kipróbált zenészekből állt össze. A doboknál pedig Ziskó Oliver segítette ki őket a 12 dalt és egy intrót tartalmazó anyag felvétele során. A lemezre felkerült dalok egy része már az Endless Caverns című első demo idején létezett, mostanra azonban apró változtatásokkal és finom hangolásokkal kerültek rögzítésre Tapolcán, Fekete István mezénylete mellett. A Bring Decay to an End címet kapott nagylemez CD formátumban beszerezhető közvetlenül a zenekartól, a kiadótól, de több hazai terjesztő kínálatában is megtalálható. Staring cold and hollow, silence entwines. Chaos goes beneath the eternal skies. Over the gates of the underworld, we the fallen marching through. The risen soul now turning back. The rise of the legends of the road. Egy Isten háta mögötti fogadóban a nyüzsgő világtól távol 3 régi, gyerekkori barád gyűlt össze, hogy elmeséljék egymásnak, miként is alakult az életük, amióta nem látták egymást. A fogadós figyelmesen hallgatta végig a 3 barát meséjét, a hűtlen feleséget csonkítással jutalmazó férj történetét, az alvilág végrehajtójának válogatott kínzásait, és a lelkészét, ki bűnösök testét felismerhetetlenségig torzította, hogy megtisztítsa lelküket. Elhatalmasodó irítségtől vezérelve a fogadós elhatározta, hogy azonnal megvalósítja a saját történetét, amit majd a sírkövére véshetnek. Neki is látott a 3 barát lebénított testének lassú aprításához, amíg áldozatai teljes tudatuknál voltak. 4 történetét zenésítette meg a budapesti death metal zenekar a Purulent Rights Bastardin címmel. A zenekar folytatta a hagyományait, és nem tért le a primitíven döngölő, régi vágású halálmetál ösvényéről. A 4 számot tartalmazó LP kazetta formátumban a Lost Horizon Productions gondozásában jelent meg.
Szevasztok, üdvözlök mindenkit a Head Casual Underground zenei magazin újabb adásában. Üdvözlünk mindenkit Budapestről, a Kék és Vörösükból, ahol a Tales of the Morbid Butchers fanzine 6. számának release partján, azaz megjelenésén vagyunk. Tőlem jobbra, nektek balra a est egyik fellépője, a Tools of the Dome zenekar oszlopos gitárosa, Virgin Penetrator. Sziasztok, köszi szépen a lehetőséget az interjúhoz, és alig várjuk már a fellépést máma. Először leszünk csak 3-as felállásban, eddig mindig 5-en játszottunk, tehát nagyon izgalmas est lesz, alig várom. Azok kedvére, akik még most találkoznának először a Tools of the Dome nevével, a korai évekről egy pár mondatban felvázolnál a zenekar korai éveit, hogy alakult a zenekar, honnan jött a név, kit és mit akar ez a karakter, és ha jól gondolom, akkor ugye a Conan a Barbár című fantasy film iklette ezt az egészet. Pontosan, tehát 2007-ben jött létre a zenekar, mikor én Bécsbe költöztem, ott megismerkedtem a Rick Vanderrel, aki most bassgitárt nyomja, és addig inkább ilyen black metal zenekarokban voltunk aktívak, és gondoltuk, hát jó lenne egy ilyen kis ilyen trash és heavy metalos zene is, mert mind a ketten szívesen szerettük, és aztán egy este jól bepiáltunk, és valahogy rájöttünk, mi volt a te kedvenc filmet, kérdeztem őt, mondja a Conan a Barbár, mondom, hát enyém is, bazd meg. Hát akkor csináljunk egy bandát, és úgy nevezzük, hogy Tools of the Dome, amelyik a gonosz szereplő volt a filmben, a Conan a Barbár filmben, és így elkezdtük az egészet. Ja, hát aztán az éveken át sok-sok csere volt, végül is most 11 évvel később mi ketten vagyunk még, plusz egy dobos, tehát a többiek mind változtak az éveken át, de még mindig azt csináljuk, tehát így a Conan a Barbárról szóló trash, heavy metal, egy kis black metal is van benne, főleg old schoolos cucc, ja, ennyi. Ugye többször jártatok már Magyarországon, jártatok körben a Total War Festen, aztán Pécs és környéke Komlón. Milyen emlékeket őrzöl erről? Milyen volt a közönség? Hogy emlékszel vissza ezekre a bulikra? Hát összes mind a 3 tényleg remek buli volt, én nagyon-nagyon jól érzem magam, hogyha itt végül is otthon Magyarországon mégis játszhatok. Igaz, felvidékről jövök, de mégis itt érzem magam otthon, és mindig egy nagyon különös nekem, hogyha itten játszhatok, és a magyar metal underground-dal is így ismerkedhetek, tehát közönség is mindig nagyon szuper volt, és nagyon szívesen jövök mindig. A beszélgetésünk idején, ugye a Tales Party keretén belül jelenik meg a kezemben látható dupla kazetta kiadvány, amit a hazai Total Darkness Production jegyez. Mit tudhatunk erről, milyen zenék vannak ezen, milyen számok, és hogy jött össze a kapcsolat egy hazai kiadóval? Hát ez a kazettadoboz így 2 kazettából áll, tehát benne van az első 2 albumunk, a Barbarian Steel és a Storms of the Netherworld, plusz van rajta még egy live koncert, tehát egy élő felvétel, azt hiszem 6 vagy 7 szám, ami még előtte nem jelent meg, és szerintem 200 darabra limitált az egész, tehát sok nincs belőle. Hát, hogy ismerkedtem meg a Total Darkness-el? Hát a Dudás Attilát ismerem, hát én nem tudom, de legalább egy 14-15 éve talán már. Megismerkedtem vele az interneten át, így aztán a utóbbi években többször is találkoztunk, és hát megkérdezte, felajánlotta, hogy csinálna egy pár kazettát, és rögtön benne voltunk persze. Beszélne nekünk egy kicsit az osztrák undergroundról, milyen helyek és milyen klubok vannak, és te speciál milyenek látod a helyi underground arcokat? Hát azért elég sok élet van így az osztrák undergroundban is. Talán nem annyi, mint a magyar undergroundban, legalábbis nem így a extreme metal irányban, hanem inkább ilyen
old school trash, old school heavy, ilyesmi megy jobban, de ilyen extreme metal annyira nem. De azért van egy pár hely, tehát főleg Bécsben megy elég sok, aztán Felső Ausztriában, Oberösterreich, Tirolban is elég sok van, és van egy pár elrejtett hely, ami nem is ilyen publikás koncerteket csinálnak, hanem inkább ilyen buli szinten, hogy csak meghívott vendégek jönnek oda, és azok általában ugye a legjobb bulik. Korábban rengeteg helyen játszottuk már, ugye a kisebb kluboktól kezdve nagyobb fesztiválokig, ez több országot átölelve. Ha csak egy eseményt kellene kiemelni, mit nevezné meg, mi volt a legemlékezetesebb, a legjobb buli, és vannak-e már lekötve koncertdátumotok 2019-re? Hát így egy bulit nevezni az nagyon-nagyon nehéz lesz, mert mégis már nem tudom, hogy hány országban játszottunk, és kb. 100 koncertet nyomtunk eddig, tehát ebből egyet kiszedni nehéz lesz. Talán az egyik legjobb volt, mikor először játszottunk a Phantoms of Pilsen fesztiválon, Csehországban, Pilsner Urquell, onnan ismeritek, gondolom. Hát az kiváló volt, mert egy haverunk csinálta a fesztivált, és úgy volt ez, hogy egy nappal a fesztivál előtt felhívott engem, mondta, hogy lemondott egy banda, hogy kell gyorsan valaki más, és aztán mondtuk, hogy jó van, hát akkor beugrunk és eljövünk, és így egyáltalán nem tudtuk, hogy lesz, meg mi, meg főleg ilyen, hát majdnem így 90% ilyen komoly black metal bandák voltak ott, és úgy nem tudtuk úgy, hogy lesz ez így most így a Túlszadómmal, jó, van benne egy kis black metal beütés, de mégis inkább ilyen bunyós és kicsit partisabb így minden nálunk, tehát nem annyira így komoly. És aztán tényleg meg voltam lepve, hogy tukig tele volt az egész hely, tehát 500-an headbangeltek ottan előttünk, és az tényleg fasza volt, tehát nem vártam volna ezzel. Nagyon szépen köszönöm, nem is nagyon tartanának fel, mert még a bulitok előttünk vagyunk, és hagynánk időt neked felkészülni erre az egészre, hogy egy utolsó kérdés a végére, hogyha el kellene utazni egy hosszabb útra, és csak egyetlen egy lemezt vihetnél magaddal az utazáshoz, ez melyik lenne és miért éppen azt választanád? Hát ez is egy elég nehéz kérdés, mert általában nagyon sok CD-t viszek magammal, akárhova megyek, tehát utálom az MP3-os cuccokat, meg ilyesmit, inkább viszek magammal egy 100 CD-t akárhova. Hát, hogyha egyet kellene választanom, akkor valószínűleg valami Judas Priest CD lenne, vagy a Painkiller, vagy a Ram It Down. Szerintem inkább a Ram It Down. Így a kedvenc heavy metal albumom, és olyan csomó szám van rajta, amit tényleg milliószor hallottam, és még jó sokszor meg szeretném hallgatni, tehát valószínűleg az lenne Ram It Down, Judas Priest. A néző nevében nagyon szépen köszönöm, találkozunk a színpad előtt. Nagyon szépen köszönöm, rock and roll, sziasztok! Blood, he will bear.
Hatodik alkalommal jelentkezik a No Obligation fanzine. AP4-es méretben, 48 oldal, 12 színes kivitelezésben. A 6 interjú mellett lemezkritikák, a már megszokott merengőrovat, könyvajánlók és egy életrajz tölti meg tartalommal a kiadvány oldalait. A nyomdailag előállított szaksajtó beszerezhető a CD pincében és elérhető a jobb hazai disztrók kínálatában. Februárban jelent meg a Gyötrelem zenekar negyedik albuma a Patrick Carr kiadó gondozásában, CD formátumban. A lemez 8 új dalt foglal magába, szövegvilága a korábbi kiadványokhoz képest nem változott. Az album 33 percén lassú, középtempós számok hallhatóak, mely stílusát tekintve eltér az eddigiektől. Dallamosabb, sok billentyűsával, rövidebb számokkal. A számokat Gloam írta. A dobon kívül minden hangszert és vokált ő játszott, énekelt fel. A dobokat Botond játszotta fel és KK rögzítette, a keverési és maszterelési munkákat Gloam végezte. A korong megvásárolható a kiadótól, illetve beszerezhető egyéb terjesztőktől. Okay, so hi Zetro, thank you very much for taking the time for doing this interview for Metal Legion. How are you today? How are you today? Pretty perfect. How Legion's doing today? Pretty perfect, thank you very much. Good. Okay, so my first question would be, this interview would kind of be like looking through your periods in Exodus, all your phases and stuff like that. So many. My question is, what advice would you give to your younger self, getting into the band Exodus and like joining them? Since then, what mistakes have you made? You don't have enough time on this program to interview me to tell me how many mistakes I made. What would I tell a younger self? Make better, wiser decisions. Probably not party so much. Pay attention to who's in charge of the money. That's probably a bit. I think every band will say that from the beginning. All of the lessons that you've learned as being in the business now. In violence. Oh yeah, and being the lessons in violence that you learn through the 36 years of doing this, So now it's like you feel like you're a wise old wizard because I've been doing this so long and I know exactly the path, and I think everybody knows exactly the path to take. Sorry for this question right away, but you were like, yeah, maybe not party so much. I know that Kirk Hammett actually left the band because of heavy drug usage, or because you guys were partying like maybe more than he did. Kirk Hammett left the band because he got the chance to join Metallica. There was everybody, and that includes Metallica at that time, were partying heavily, so that is not true. The reason he left Exodus was because Metallica had fired Dave Mustaine, and they were in the middle of doing Kill 'Em All, and they called Kirk up, and Kirk was like, I'm going to do a record with Metallica. See you guys later, and that's what happened. So everybody was doing things in those days. It was the 80s. It's what you did in the 80s. It's kind of part of the culture of the time, actually.
about the culture of the time. What do you think has changed the most since then? Actually, what do you miss from the old times, and what is better, maybe? I miss the fact, like, so now you can, if you want to see your favorite band, you can pull your phone up right now and watch them on YouTube. In the 70s and the 80s and even in the early 90s, there was no internet, there was no way you could see it. So when you came to town, the only way to see the band was to see the band. I think that's changed a little bit. You could easily acquire any of the music that you want instantly. Before, you had to have tape trading, and there was different ways, and people had heavy metal clubs, and they'd trade amongst people, and they'd send them actually in the mail to each other. So technology's changed quite a bit, and I think the music industry has kind of gone that way as well. So there's some things that are great, like tonight, after the show, I can go right on social media and Instagram and thank the whole crowd and thank everybody, and they get to see and hear exactly what I think, right away. But back in my day, there wasn't things you could do like that. The band, after an Iron Maiden concert in 1986, you couldn't go on and find out exactly what Bruce Dickinson or Steve Harris was thinking, or how they said, hey, thank you for the show tonight. And if you notice, most artists say thanks and thank their shows or put pictures on their social media when they're on tour. I think it's great for that. So those are the pluses and minuses, definitely. Thank you very much for the answer. So just one more question about Metallica, because I read some of your earlier interviews too, and my question would be, did you ever have any hostile feelings, or were you even angry at Metallica because they kind of demoted you from your post of being the kings of Bay Area thrash, or because they used riffs of yours on Ride the Lightning? I don't know if I look at it like that. That's a way you could look at it. If you look at it one way or the other, there's a way to look at it that the glass is half empty or the glass is half full, and I never looked at Metallica like that. I always looked at Metallica like one of us broke through and, fuck all you guys, you know what I mean? One of these grungy thrash metal guys that nobody wanted to listen to, busted through and became the biggest band in the world. So I never had any resentment. To this day, I'm proud to say that I'm from that. I was there in the beginning. I remember hanging out with them and going to parties with them and going to clubs, and they'd be there, and going to their house in San Pablo at the Metallica house where Lars and James lived. I remember that, So I never had a no. I don't think anybody in Exodus did either. Nobody did. We were proud of them. We were proud of what the scene, the genre. That's pretty great to hear, I have to say. So about Exodus, the discography, it's kind of interesting to look through your records and think, okay, so from here I can really see how the thrash scene was really evolving. So, the glorious 80s with your first 3 albums, then kind of coping with the scene disappearing with Force of Habit, then stopping completely, getting back together again in the 2000s when something was moving again, and now continuing with full force from then on. It kind of seems like the scene was rather dictating, so the scene that you invented was dictating. What do you think? I think what happened was the media got a hold of the scene, and people, it was no longer underground anymore. It started to become widespread, and at that point in time, MTV was the direction of music. If you were on MTV, then your band was successful. If you were not, then you were not successful. And I think at that time, they did not accustom their playing to our type of music. And as other artists were coming in, it started to get like, oh, well, we've already heard this already. What's next?
And by 92 or 93, you had Soundgarden and Nirvana and Alice in Chains and Pearl Jam and all this other grunge music that was the toast of the town now, and that was what's cool. So everything that was anything from 80s hair metal to 80s thrash metal was kind of put by the wayside. So I think bands like ourselves were trying to maybe more mold, and I know we were, because we don't even play songs from those records into maybe if we do this, we'll scratching to the surface, they'll pay attention again, and we'll get some run off of this. And it's not that it really didn't happen. Evolution of music is how music works, and I always explain this. In the 80s we were rock stars, in the 90s we were has-beens, and in the 2000s we became legends. And that's just kind of how it works. And it's kind of like everybody's career. You have to have a death in the band. You have to hit rock bottom and then come back up. We were all on drugs at one point in time, so a lot of things happen through the evolution. And I think that the band is better than it's ever been now. Watch it tonight. You tell me, and I'm going to be honest with you. It's better now than it ever has been. And I mean, I love Gary's filling Cregan. He's been with us for the last few years, but as we all know that, there's a certain band that's not going to be around anymore, and somebody's going to be coming back here full time, and it's going to be really great when it's myself, Gary, Tom, Lee, and Jack, and it's the Force of Exodus back together, writing stuff and getting out. We're not stopping. It's going to keep going. I mean, metal is timeless. Once you love metal, you love metal forever. It's not like one of those types of music that fans go, I listened to this for a year and now I listen to some other type of music. When you're a metalhead, you're a metalhead forever. I'm going to be 55 years old and I'm metal. I've been metal my whole damn life, and I'll continue to be metal. That's perfect to hear. So about the chemistry in the band and about writing stuff again. I know a new album is in the makings. What can we expect? Like, is it similar to any of your newer albums, or is it more old school? What can we expect? I think Gary's the main songwriter, and obviously, again, we've discussed that he's kind of busy with that other band finishing up the final farewell tour. What I have heard is a good blend of what Exodus has done over 39 years, of doing it. I hear old school in there. I hear stuff that they did during the years that Rob was singing with them, which I love those albums. And I hear tempo. I hear Blood In, Blood Out on there. So there's a good blend. I'll say this: it'll be brutally heavy and very violent. Like we say, good, friendly, violent, fun. Right? Sounds good again. Okay, so again, back to the old days, about missing stuff from the old days, about how the things were working. Since the old days, you are doing all these interviews. Really, you've made thousands and thousands of interviews probably. Is there any question that you would really like? Definitely. Yeah, right. Is there any question that you really want to answer, but no one came up with it yet? No, I mean, I answer them as they come. There's nothing that I want to say about the business that I don't think we don't cover. I think I'm, like you said, you've read many interviews that I've done, so I'm very vocal. I do a lot of interviews, and I answer every question. So is there something you thought of that you needed to ask me, being an Exodus fan? Yeah, maybe. So about this being a business and you see from the outside how a business works. A band is a business. Do you maybe have an external communications expert who tells you what to say, what not to say, how to say this? Do you plan this through? No, I think that I'm honest with it, and my answers are going to be honest. And I think the best way to come is genuine. I'm not going to lie to you about anything, so nobody needs to protect me. I've never done anything wrong, and anything is coming from my heart, whether you like it or not, And so I think that that's what thrash metal is all about.
it's very from the heart music. The lyrics are very socially, religiously, consciously aware of what's going on in the world, and there's no bullshit with thrash metal. It's all straightforward. So we all obviously talk amongst each other about what we're going to play and what we're going to do and how we want to sound and what it's going to. I mean, there's always that. Obviously the lady that you met earlier is not just our road manager. She actually manages Exodus, so she knows, working with our agent and all the other people. And because we've been in the business so long, we know everybody and we know what we want to do. And at this point, we're able to do what we want to do on the level that we're at, and we're fine with that. So everything is a communication. It has to be. Communication starts first. There's no success in business, like you say, without communication. So it is a business, and you're right. And coming from a comparison from the old days to new days, I would say to my young self, watch the business end much better. Because when you're a kid and you're 21 years old and you're coming out and doing a record, you don't know how it pays. You don't know how the money comes in. You don't know how much of it is yours and who you're paying it out to. You're trusting people to do this. And do those people really have your best interests? Well, obviously no, because they're not around anymore, so they didn't have your best interests. So there's a lot to it, and there's a lot of learning process to it. So I think we have it down now. 40 years. Took us 40 years, but we have it down now. About subjects that you write about in thrash metal, lyrics. I think that they are kind of underrated in the metal scene. My question is, do you find fresh inspiration throughout all the years that you can write about? Are there any more crazy subjects that come to your minds, or? Pick up a newspaper every day in the United States. You could pick up a newspaper and write a whole album off of one newspaper. Thrash metal wise, there's something about politics, there's something about religion, there's something about social bumps. There's going to be a serial killer in there somewhere. There's much material, and that's what's great is we're not story-ridden music. This isn't music that we come up with talking about, dragons and gods and winds and stuff like that, and that we speak about our lyrical content. And again, I don't mind that. That's fine. I love that type of stuff. Ronnie James Dio made a career on it, and I love that, man, and I love that type of stuff. But I sing in a thrash metal band, and our music and lyrically, we're very socially conscious and very mentally conscious. It's a lot of mental anguish and a lot of mental things that go on in that respect, and along with, we're fascinated by horror movies, and we're all fascinated by serial killers and psychos, and we're all fascinated by blood and those things. So it's anything that's kind of dark fascinates us, religion and the hypocrisies of that, life and the hypocrisies of politics and the hypocrisies of it. So I think that everything is a target. That the fear of war. The song Fabulous Disaster, written in 1988, is about the fear of two powers of the world being able to push the button at that time and everybody blowing up in the world and not having anything to say about it. So I think that the forethought of our lyrics is very clever in that respect, and that goes for all thrash metal bands. That goes for Megadeth, that goes for Anthrax, that goes for Testament, that goes for Overkill, all of them. Slayer, Metallica even. Okay, about these subjects, these are all in some kind of way rather going in the negative direction. How would you, not necessarily, I understand that it amazes you, it amazes me to some point because I listen to the music, but... Fascinating is the word. Fascinating. It's, and you know what? You can turn on the radio and hear Katy Perry singing about the happy side of the world. That's what drives us. We're all into the dark side of things, I always have been. I think anybody that listens to heavy metal has got some twisted, dark, obsession with horror movies, death, gore, even, just dark. I mean, Satan, the idea of Satan, the idea of evil, the idea of
an act of murder or any of those types of things. Multiple murders, mutilating, it's all a part of metal lyrical content, metal band names, metal, album themes. It's what it is. So I think it's just prevalent. It's just part of it. And what about your views about your personal growth, kind of? Are you more like, I don't know, like, are you also thinking like this in your normal life? Or do you say, are you motivated? Like, can you... What goes on in the theater and what goes on in real life are two different worlds, and I don't preach one way or the other. My take is if it works for you, that's great. If you need religion in your life, good for you. If you need politics, motivates you in one way, good for you. Anything that helps make you, if you're, a person who's, a homosexual person and you're happy with that, that's great for you, good for you. That's how I am about things. I don't overthink anything, and I don't live my life by any certain way. I try to live happy and like everybody else does. And do you think you're happy right now? Definitely. Do I look happy? Huh? I do think so. Do you? Okay, so then I'm doing pretty well, huh? I'm not too good of a faker. I think you look happy right now. Thank you, I am. Okay, good. Then everybody, these guys are smiling, your camera guys are smiling, so we're all right. Everybody's happy in the room. Nice. Sunday night, Budapest, Hungary, Exodus, Sodom, Death Angels, Suicide Angels. What else did you have better to do tonight, right? Yeah, right. That's my point. See, so we're happy. Exactly. Okay, so we also have this section in our magazine about all-time highlights. Could you tell me your most favorite, 3 albums, and tell me why they had such a big impact on you? Most famous 3 albums. Or favorite? Killers by Iron Maiden, definitely. It was a sound that I heard when I first heard it. Was probably amazing, and that was something. My father bought me Led Zeppelin 4 when I was 8 years old. It came out in '72, and when I heard the song Stairway to Heaven, that was what got me into hard rock. And then I would probably have to say either the Plasmatics, Beyond the Valley of 84, or Dead Kennedys, Fresh Fruit for Rotten Vegetables. Love that record. I listened to punk a lot too. Anything aggressive at the time. I was an aggressive kid. Probably that. But I could change it up the next time you talk to me. I get Long Live Rock and Roll, Rainbow. I mean, I got many. Judas Priest Live, Unleashed in the East. I mean, there's many that molded how I go. I could sit here for an hour, and then Black Sabbath, many. Ted Nugent, Free for All, Ted Nugent, Gas Garage Fever, Fleetwood Mac Rumors. I mean, a lot of records. So that's what I did when I was a kid. Every week I took my money and went and bought a new record. You told me you were an aggressive kid. How could you find out you were an aggressive kid? So I don't know, what did you do? Aggressive childhood. My father was an old school biker. So there was not too much, oh son, it'll be okay in my house. It really wasn't like that. It was an aggressive childhood. So with aggression leads to aggression. But look, I used my aggression in a positive way. Thrash metal. You really do. Okay, so my final question would probably be, what is the most satisfying thing that you really ever achieved in Exodus, in Testament, really anywhere where you have worked musically? I think when we've already pretty much achieved, in my eyes, if I was a kid. If you were to tell me as a 16-year-old kid, and I'm 54 now, that when you're 54 years old, you're going to be considered a legend in the music that you do, the music that you wrote and started in the genre are going to be revered by many people, and it started other types of music, I would go, you're kidding me. So actually I've got to do a lot of things. I'm still living my dream. I'm on tour with great bands. I'm friends with all the scene. I mean, I'm
I'm one of them, you know. I'm in the fraternity, so to say, and I love that. You know, we've played with all of our heroes, you know, Iron Maiden, Judas Priest, anybody that we came up with watching. Last night we played with Nazareth in Czech Republic. I remember buying Hair of the Dog when I was 12 years old. Now you're messing with a son of a bitch. Are you kidding me? The guy swearing on a record when I'm 12 years old. I have to have this album, you know? And I think for a month, I was, son of a bitch. Every time he said that, I would say, son of a bitch. You know, just to say son of a bitch, you know? So, yeah, a lot of memories I have and still have, you know? And I'm still very fortunate to live those. Okay, thank you very much for your time. Thank you very much. Thank all of you very much so. You're welcome. Ez az egyik legrégebbi Aornosz dal, a riffek jelentős része már 1998-99 körül megszületett. A Castellum az erőd, a fellegvár, amely megingathatatlanul magasodik minden kétellyel, esetleges támadással szemben. Ez a kivételes, csak ideánként ismert, embert felülmúló ember lelkének monumentális lakhelye, ahol még a démonok is megregulázva és szolgálatba kényszerítve várják a parancsokat. A farkába harapó kígyó, mint Ouroboros motívuma a lét és elmúlás örök körforgását hivatott jelképezni. És hogy mi az a bizonyos titkos hatalom? Nos, ez minden rejtélyek legnagyobbika.
secret domination.